Most én húzlak titeket, hogy már végén vagyunk. Mindjárt. Jaj! Mi ide is megyünk, meg oda is, mi jobbra is, mi balra is. Nem úgy megy ám az, hogy csak egyenesen. Bálint, integessél! Integessünk! Mondja, ciao pupi! Ciao pupi! Jaj! Hóember lettem! Vajon ne csak egyenesen? Ja, ne csak egyenesen, mi megyünk jobbra is, meg balra, jobbra, balra, jobbra, balra. Sziasztok! Hello! Ciao, faterok motoron! Kukucska! Senki! Kicsit senki! Itt lakott a Marisusi! Itt lakott a Marisusi! Itt sincs! Kikukucskál! Jaj, autó! Kikukucskálunk! Jaj, autó! Jön egy autó, félreállunk!